Üdv mindenkinek, sziasztok! Arra gondoltam, hogy készítek majd egy Xbox 360 tutorial videót, és ebben a videóban meg fogom nektek mutatni, illetve el fogom mondani, hogy mit tudunk tenni akkor, hogyha azt érezzük a játékkonzolunkon, hogy kicsit többet molyol, lassabban tölt, nem csatlakozik olyan gyorsan az Xbox Live-hoz, tehát alapvetően nem úgy működik, ahogy az szükséges lenne, vagy ahogy akár megszoktuk. Itt ilyenkor két dolgot tehetünk. Az első dolog, amit tehetünk, az a System Change ürítés. Ez egy viszonylag egyszerű dolog. Erre akkor van szükség, amikor egy ideje már használjuk a konzolt, és mondjuk elég sokat néztünk rajta a filmet, elég sokat interneteztünk és játszottunk. Ezzel igazából annyit tudunk tenni ilyenkor, hogyha töröljük a System Change-eket, hogy az eltárolt fölösleges információkat eltávolítjuk a gépről. Ehhez csak annyit kell tennünk, hogy elmegyünk a beállításokba, a Settingsbe, ott is kiválasztjuk a System Settings, tehát a rendszerbeállításokat. Azon belül meg fogjuk találni azt a menüpontot, hogy Storage. Itt elvileg azokat a Xbox 360-hoz csatlakoztatott adattároló eszközöket fogjuk megtalálni, ez alatt a menüpont alatt, amik a gépben vannak, ez lehet Winchester, vagy akár a gép belső memóriája, vagy egy pendrive, ez bármi lehet. Itt csak ráállunk valamelyik egységre, vagy a memóriakártyára, vagy a pendrive-ra, és lesz egy ilyen menüpont a képernyő alján, hogy Device Options, és mutatni is fogja, hogy azt az Y gombbal, azaz a sárga gombbal tudjuk megnyitni. Na most ezt nyomjuk meg bátran. Akkor annyi fog történni, hogy bead nekünk egy lehetőséget, hogy átnevezhetjük, formatálhatjuk, vagy pedig törölhetjük a System Change-eket, és itt válasszuk bátran nyugodtan a törlés opciót. Azért ő még egyszer visszakérdez, hogy ezt valóban komolyan gondoltuk-e és szeretnénk-e törölni. Itt nyugodtan nyomjunk egy Yes gombot, illetve hát nem gombot, hanem kiválasztjuk a Yes opciót. Akkor egy kis molyolás után kiírja, hogy épp törli a System Change-eket, és hogyha sikerült a művelet, akkor innentől kezdve, hogyha újraindítjuk a gépet, akkor talán tapasztalhatunk némi pozitív javulást. Ez az egyszerűbbik eset. Általában ez működni szokott. Na most én már például jártam úgy, hogy ez nem működött, és akkor utána kellett járnom, hogy mi a további teendő. Itt jött az, hogy töröljük a rendszer frissítéseket. Na most ennek a rendszer frissítés egy kicsit bonyolultabb dolog, és egy picit kockázatosabb is, illetve annyira nem kockázatos, csak azzal jár, hogyha töröljük a rendszer frissítéseket a gépről, akkor például az éppen aktuálisan használt dashboard is törlődni fog a gépről. Tehát, hogyha egy újabb dashboardot használunk, és letöröljük a rendszerfrissítéseket, visszaáll egy régebbi dashboardra. Na most ennek lehet az a hátránya, hogy esetleg az a játék, amivel játszottunk, az megkívánta az újabb dashboardot, és hogyha töröljük a rendszerfrissítéseket, eltűnik a dashboard is, és a játék nem fog elindulni. Most különösebb gond ilyenkor sincsen, mert amint bekapcsoljuk a gépet, és esetleg rá van csatlakoztatva internet, az első dolga az lesz a gépnek, hogy meg fogja kérdezni, hogy akarjuk-e frissíteni ismét a rendszert. Ezt nyugodtan megtehetjük, akkor ismét az a dashboard lesz rajta, amit az előbb töröltünk, és talán megoldódik a probléma is. Na, hát ennek nagyjából ennyi csak a kockázata, igazából ez sem egy bonyolult dolog. Ennek annyi a menete, hogy szintén elbarangolunk megint a beállításokba, ugyanúgy a rendszerbeállításokba, a System Settingsbe, és ugyanúgy belépünk a Storage menüpontba, ahogy ezt tettük az előbb a System Change törlésnél is, és ráállunk szintén megint valami belső tárolóeszközre, vagy a memóriakártyára, vagy a Winchesterre, de viszont itt most nem nyomunk meg semmilyen gombot, amit ő kiír, hanem egy gomb kombinációt kell beadni neki a joystickon. Hát ez olyasmi, mint amikor annak idején mondjuk egy cheatet vagy egy kódot ütöttünk be a játékba. Ez pedig a következő lenne. A joystickon folyamatosan egymás után kell megnyomnunk a következő gombokat, először az LB-t, aztán az RB-t, majd pedig az X gombot, és ezt a kombinációt kétszer kell megismételnünk egymás után. Tehát az LB-t, az RB-t és az X gombot. Hogyha ezt jól csináltuk, akkor ki fog adni egy picit hosszabb szöveget, mint az előbb. Itt nagyjából elmondja azt angolul, amit én az előbb magyarul, hogy visszaállít mindent az Xboxon,
törli a rendszerfrissítéseket, és ezt biztos akarjuk-e. Akkor itt is rámehetünk a Yes lehetőségre, és elkezdi a munkát, elkezdi pörgetni a kis órát, és hát ez hosszabb ideig el fog tartani, mint a change törlés, de hogyha elvileg kész van, akkor újraindul, és az alap dashboarddal fog bejelentkezni nekünk a gép. De mondom, hogyha van internet kapcsolatunk, akkor szinte rögtön föl is fogja ajánlani, hogy töltse le az új rendszer frissítést a gépre. Ha nincs internet kapcsolat, akkor még ezt úgy lehet megoldani, hogy az újabb dashboard legyen a gépem, hogy vannak olyan játékok, amik úgy futnak, amikben benne található magán a lemezen ez a rendszer frissítés. Most ha rendelkezünk ilyen lemezzel, akkor ezt tegyük be, kezdjük el futtatni, és akkor ismét visszatér az a dashboard, ami előtte volt a gépem. Hát remélem, hogy tudtam segíteni valamennyit, tudtam hasznos információval szolgálni nektek. Ha bárkinek bármi kérdése van ebbe a témába, vagy valamit nem érthetően mondtam el, akkor az nyugodtan kérdezzem. Ennyi lettem volna, üdv nektek, sziasztok!